Orrot, szájat eltakaró maszkban érkeznek a vásárlók egy szexárdi üzletbe. Már a belépésnél felirat hívja fel a figyelmet az előírások betartására. Bogdán Teréz, a szexárdi bolt vezetője azt mondja, ritkán szegik meg a szabályokat a vásárlók. Ha dolgozóik ilyet tapasztalnak, azonnal figyelmeztetik a vásárlókat a maszk kötelező használatára. Ha pedig valaki a többszöri felszólítás ellenére sem volt hajlandó felvenni a maszkot, az üzlet elhagyására szólították fel. Az üzletben egyébként a hét második felében, amikor nagyobb a forgalom, biztonsági szolgálat segíti a munkájukat. A biztonsági őr az ünnepek közelettével is nagy segítségükre lesz a szabályok betartatásával, amikor még több lesz a vásárló. Biztos, hogy nagyobb áteresztésű lesz a forgalmunk, úgyhogy a biztonsági szolgálat a mi rendelkezésünkre áll, és bízom benne abban, hogy a vásárlók is mi segítségünkre lesznek a maszknak a használatával, hogy nem kell mindig rájuk szólni. A kereskedelmi dolgozók független szakszervezete is azt mondja, hogy több biztonsági őrre van szükség az üzletekben a plusz feladat miatt. Ez egy óriási konfliktus helyzetet jelenthet, hogy egy kereskedelmi dolgozó egy renitens vásárlóval szemben megpróbál fellépni. Mi azért javasoltuk azt, hogy a záruházakban szolgálatot teljesítő biztonsági őrök létszámát kellene növelni, és a feladatkörüket kiszélesíteni arra vonatkozóan is, hogy akár a bejáratnál és a áruház bevásárló területén belül is egy magasabb létszámmal megjelenve folyamatosan ellenőriznék a maszkoknak a viselését. Azoknak a kisvállalkozásoknak, amelyeknek nincs anyagi lehetősége arra, hogy finanszírozza a munkaerőbővítést, a Polgárőrszövetség szolgálatait vehetnék igénybe. A kereskedelmi dolgozók független szakszervezetének elnöke úgy fogalmazott, hogy rendkívül megterhelő a bolti dolgozóknak a munkájuk mellett még a vásárlókkal is konfrontálódni. A nagy áruházakat képviselő Országos Kereskedelmi Szövetség pedig a maszkviselési szabályok szigorítását és a bolti bírság megemelését javasolja. Ezzel a szakszervezet is egyetért. Mivel úgy vélik, így kevesebben szegnék meg a szabályokat, ami a dolgozóknak is könnyebbséget jelentene.